Ön azt mondta 24-nek, hogy akár kisebb-nagyobb fennakadások is lehetnek. Aszódi Attila azt mondta itt tegnap, hogy akár egy hónapig is velünk maradhat ez az egész helyzet, tehát hogy a kilátások egyáltalán nem jók, azt mondom, annyira egyszerű visszakapcsolni egy erőművet, és hát úgy látszik, hogy a Duna vízszintje az marad, akár még szeptemberben is ilyen alacsony, tehát nem nő. Bevezethetnek gördülő áramszünetet. Mit gondol erről, van ennek veszélye, illetve mi ez egyáltalán, mert tegnap már nem volt idő, hogy ezt kibeszéljük, hogy mi ez a gördülő áramszünet, és szükség lehet rá? Ez a gördő vagy rotációs áramszünet az azt jelenti, hogy bizony lakossági fogyasztói körzeteket is ki lehet kapcsolni, ha a szükség úgy kívánja. A legfontosabb, hogy a villamosenergia rendszer stabilitás az állandó, mert ha az összeomlik, olyat láttunk tavaly Spanyolországban és Portugáliában, az mit okoz, azt senki nem szeretné. Így annak érdekében, hogy a rendszer stabilan működni tudjon, és mindig annyi fogyasztás legyen, mint amekkora kapacitás, termelőkapacitás van a másik oldalon, illetve importenergia van a másik oldalon. Bocsánat, hogy megállítom, csak most ha valaki meghallja Spanyolországot, meg Portugáliát, hát ott 60 millióan maradtak, ha emlékeim szerint áram nélkül, az egy katasztrofális helyzet volt, de ez lehet olyan, vagy hasonló, mert ott teljesen másokból volt az a probléma, ha én jól emlékszem. Én nem gondolom, hogy ez előállhat ez a helyzet, de senki nem szeretné, hogy ez a helyzet előálljon, de abban az esetben, ha krízis van, arra az esetre a jogszabály rendelkezik arról, hogy áramszüneteket el lehet rendelni lakossági körzetekben is. Ugye erről már sokszor volt szó az elmúlt napokban, a kormány azt mondta, hogy azt nem szeretné, nyilván senki nem szeretné.